Fogadj el egy tanácsot, a brazil pipik értékelik a magabiztosságot. Meldüllet haslapul. Szűk a szemed, mint egy szerelmetes sólyomnak. Mindenki egy húron pendül, és látsz a pendül, átjár egy mágikus. Elkéstem? Tényleg elkéstem? Figyeljetek, kicsit szét vagyunk esve, gyerekek. Jobban kell koncentrálni. Ez kapufa volt, biztos úr. Várjál. Ez már más, ez már nem papugáj. Pedro papu, papi, pipi, pupi. Szamba hangja. Ja, még van olyan is. Kicsit pösze vagyok. De majdnem egybe meg volt, majdnem. Te leszel a fak, oké? Jó. És kibújok belőle. Jó. Kézi. Átjár egy mágikus hang. Lámpák, kamera, felvétel. Szépséges otthon a dzsungel, a vadonban szabadon élsz. Szívünk se fáj, mert miénk te táj. Varázsod bódító Rio, itt oly jó, így táncani. Egy dallam, és érzed, hogy egy ritmus felvinesz. Bennem van a capoeira, leng a lábam, mint az inga. Reppenj rám, ha ledob a hinta, Pedro capoeira. Aha! Mindenki egy húron pendül, És tánc a perdül. átjár egy mágikus hang. Ez a szamba hangja. Gyönyörűség, mit kívánhatsz még? Ah!